Magyar Kanizsán vasárnap tartották meg a birmálkozást. A Szent Pál templomban és a Szent Őrangyalok templomban több mint 200 birmálkozó vett részt a misén. A Magyar Kanizsai Szent Pál más néven kis templomban összesen 79 birmálkozó vett részt a nagykorúság szentségének felvételére. A Szentlélek, akiben most részesülő kedvek gyermekeim, pecsétet vés lelketekbe. Általa Krisztushoz váltok hasonlóvá, és tökéletesebben lesztek tagjai Krisztus egyházának. Krisztus Urunkat is a Szentlélek kenete avatta fel, amikor megkeresztelkedett János kezéből. Így indult el ő is küldetésének teljesítésére, hogy a Szentlélek tüzét terjessze a világban. Ti már megvagytok keresztelve, most pedig részesültök majd Jézus szent lelkének erejébe. Békesség van. A Szent Őrangyalok templomban 136 birmálkozó várta az ünnepi misét. A püspököknek, mint az apostolok utódainak szintén megvan az a hatalom, hogy közöljék a szent lelket olyanokkal, akik már újjászülettek a keresztségbe. Ezt a hatalmat a püspökök vagy személyesen gyakorolják, vagy áldozó papokat bíznak meg ezzel a szolgálatukkal. A Szentlélek eljövetelét ma már nem kíséri ugyan a nyelvek csodás ajándéka, hitünk által azonban mégis jól tudjuk, hogy ő benne részesedünk. Eltölti szívünket Isten szeretetével, egybegyűjt mindnyájunkat a hit egységében, és felkészít a keresztény élet különféle feladataira. A birmálkozó misét követően mindkét templomban közös fényképezkedéssel zárták a napot.